üdvözlünk mindenkit, gyerekek is, meg ti is. Gyorsan el is kezdeném, mert hogy elég régóta próbálunk, tehát mennyi türelmünk van, ezt nem tudjuk, ti számíthatatlan. Jó, akkor elkezdjük. Fogadjunk sok szeretettel, és fogadjátok sok szeretettel. Ültem indó kis nagyikon, úszott három rózsaszíjon. Az egyik az anyulé, a másik az anyulé, a gyernyék. Szomszédon a hetes bácsi, jött a húst elvágni, várja jó a lója, közben meg is szója, szabadát is vág közéje, csiketcsatok éles késre, szeretem a forgász nagyon, és ilyen hanget kapok. Vagyoktak a műszállak, tettek a végkának, Béka vigyázz, ide ugorj és urna, Béka ne figyelj, ne figyelj! Én ezt szeretném mondani, hogy én fél ötkor nekem el kell mennem, mert én zárok